Kedves szülők, kedves gyerekek, sportvezetők, egyetlen egy pillanat figyelmet kérek szépen. Nagyon-nagyon örülünk neki, hogy mindenki, akit meghívtunk, elfogadta a meghívást erre a tornára. Így kívülről úgy látjuk, hogy nagyon jó torna volt, és köszönjük nektek, hogy ilyen lelkesen és jól játszottátok a mai napon a mérkőzéseket. Szerencsére az időjárás is a kegyeibe fogadott bennünket. Hát egy évvel ezelőtt, amikor szeretnénk volna hasonlóan megrendezni ezt a tornát, akkor eső miatt elmaradt. Reméljük, hogy ti is jól éreztétek magatokat, és jövőre valamikor ilyenkor ősszel ugyanis fogunk találkozni ezekkel a csapatokkal, többek között veletek. Következik az eredményhirdetés. A díjak átadására felkérem Józsi bácsit, ő a Sportmezővásárhelyi Tigrisek Alapítványnak az elnöke. A 8. helyen végzett a Hódmezővásárhelyi FC 99-es csapata. 7. helyezett lett a Marosmenti UFC Makó csapata. 6. helyezett lett a Szatán Junior Szentes csapata. 5. helyen végzett a Hódmezővásárhelyi FC 98-as csapata. 4. helyezett lett a Rendőr TS Szeged csapata. Mielőtt az első 3 helyezettet átadjuk, következnek a külön díjak. A torna legjobb góllövője. Tóth Dániel Békés csapata. A torna legjobb kapusa. Micsinai Miklós Kecskemét. Bocsánat. Siska Rihárd. A legjobb mezőnyjátékos így már elárultam. Micsinai Miklós Kecskemét. A torna legjobb hazai játékosa Lele Kristóf. Következnek a csapat 3. helyezettek, azt kérjük a csapatokat, hogy Zsombikám egy kicsit menjetek hátrább, hogy ide a vonal elé sorakozzanak fel. A torna 3. helyezettje a legjobb kapus. Hol van? A legjobb gólkirály. Tessék, ott van. És a legjobb hazai. A 3. helyezett a mai tornán a Békés Csabai UFC csapata. A 2. helyezettje egy nagy csata után büntetőkkel maradt a falon. Tehát nagy csata után a döntőben büntetőkkel szenvedtek feleséget. Híres év Kecskemét csapata. Álljatok így sorra, szívesek. Mós Karcsi bácsi a csapat edzője, gratulálunk. A Metasoft Hódmezővásárhelyi cég, ő ajánlotta fel a díjakat a mai napon. Egy nagy tapsot nekik érte, köszönjük szépen. Metasoft kupát a mai napon a Tisza Volán csapata nyert. Egyik hazársi csapat edzője, gratulálunk!